Emberek, itten vagyunk, szokásos felvételünkkel, bődletes melegben, a légkondi alatt, de hát egy légkondi nem csinál nyarat. Telet, mindegyük is. Lényeg a lényeg, hogy belevágunk, jó, elmondom gyorsan a szokásos belépőket. Egyszer valaki megírta e-mail pár hete, hogy miért mondom azt, hogy ne higgyenek nekem? Hát nem azért mondom, hogy elhiggyék, amit mondok? Nem. Azt hidd el, hogy ne hidd el. Azért mondom ezt, mert szeretném, hogy ne legyen követés. Hogy ne arról legyen szó, hogy felépítünk egy újabb egyházat, vagy lesz itt egy olyan ember, akinek el kell fogadni azt, amit mond. Ez egy marhaság, fiúk, lányok. Valamikor kell, de én azokhoz szeretek szólni, akik kérdeznek, akik nem igénylik azt, hogy megmondják nekik, hogy miről gondolhatnak. Én szeretem, hogy mindenki saját maga gondolja azt, amit gondolni tud, és abból haladhat tovább, így teremtve a végtelen Isten, végtelen önmagát, a végtelen mindenséget. Jó? Tehát ezért ne higgyük el azt, amit mondok meg, hát lehet évedek, lehet hazudok, ki tudja. Római 2. Szabadság, könnyedség. Ez azt jelenti, hogy igyekszek nem cifrázni, kevés idegen szót használni. Próbálok érthetően, mert úgy vettem észre, hogy a bonyolult dolgokat egyszerűen, a nehéz, fajsúlyos kérdéseket, meg hogyha nevezve beszéljük meg, akkor jobban tudunk haladni. Kevesebb korlátot teremtünk magunknak. És 3. Mi ezt ingyen csináljuk, nem ebből élünk. Hálásan köszönöm a fiúknak a lehetőséget mindig, mind a helyszínen, mind pedig a munkájukra. Ennek ellenére vannak jó párnak, akik anyagilag támogatnak minket. Ezt nagyon szépen köszönjük, mert hát mi is a pénzből élünk. Külön köszönöm azoknak, akik támogatják az ételosztásunkat. Szoktunk ételt osztani, tudjátok, meleg ételt. Nagyon sok embernek jól jön. Úgyhogy pár nevet azért hagyd mondjak el. Nagyon szépen köszönjük Csabának, Katlinnak, Józsefnek, Olgának, Gergelynek, Ritának, Máriának és Beatrixnak, hogy segítik a munkásságunkat. Na és akkor belevágnék. Tisztelettem. Kíváncsi lennék a meglátására, hogy az Amerikai Egyesült Államok valóban el fog bukni, ahogy a történelem folyamán mindegyik nagy hatalom, gondolom, erre gondolsz. Ha igen, miért? Ha nem, akkor miért? Tegeződjünk először is, mert egyszerűbb lesz, jó? Köszönöm szépen. Ha zavar, akkor tegyél föl még egy kérdést, és írd le, hogy ne tegezlek, és nem foglak. De hát férfi vagy Károlyként írtad alá a kérdést. Nagyon szívesen elmondom. Persze, hogy el fog bukni. Hát mindegyik. Így van. Így van, így van. Ez nem kell látnoki képesség. Kezdésnek megéri megérteni a nagyhatalom fogalmát, hogy miről is van szó, szóval az egyes államok miért nem ezt nagyhatalom, meg egyáltalán, hogy jön létre, és hogy miért kódolt mindegyiknek a bukása. Ha valaki megnézi a történelmet, látni fogja, ez az ember ilyen téren nem változik. Mert hát soha nem az lényeges az, hogy milyen a gazdaság, hogy milyen a fegyver, mennyi a GDP, nem, emberek. Egyetlen egy dolog közös. A háborúban, a békében, a kórházban, a gyárban. Egyetlen egy dolog közös. Az étteremben, a kávézóban, az óvodában. Egyetlen egy dolog közös. A gyárban, a parlamentben, az ügyvédnél. Afrikában, Kínában, USA-ban. Egyetlen egy közös dolog van, az ember. A társadalom. Az emberi tényező, csak ez számít, minden más lényegtelen, mert hát ez alakítja az életet. Hát hogyne, hogy milyenek az emberek, milyen az adott társadalom. Persze. Ezt nehéz fölfognak, aki gazdasági szakember, de hát valójában erről van szó. No tehát, ugye mi az USA? Ugye az USA jelen pillanatban az egyetlen nagy hatalom. Végsősorban idősorolható nagy hatalomnak Kína és Oroszország is, de az USA-t nevezzük egyet nagy hatalomnak. Miért? Mennyire elmagyarázom. Mégis a nagy hatalom az, aki a világ minden pontján képes az érdekeit képviselni. Erre Oroszország és Kína még nem képes. Oroszországban nem is nagyon lesz, Kína talán, India, ő is majd egy 50 év múlva. De 30. De jelenleg az USA képes erre. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy megvan az a fajta gazdaság és katonai ereje,
hogy bárhova oda tud csapni, hova akar. És meg is szokta ugye tenni, hogy az érdekeit képviselje. Nagyon sokan nagy hatalomnak gondolják a Vatikánt, mert a Vatikán talán az egyetlen olyan ország, akinek a keze messzebbre ér, mint az USA-nak. Ez így van. De a Vatikán nem nagy hatalom. Miért? Hát nincs hadserege. Talán Stalin elvtárs mondta egyszer, miközben beszéltek, és mondták neki, hogy de hát a pápával számolni kell háború körül, a háború után. És annyit mondta a Stalin elvtárs, a pápával? A pápának hány tankja van? Mondták, hát egy se. Ja, mert nekem van 30 ezer. Úgyhogy engem a pápa nem érdekel. És valóban a Vatikán sok mindent el tud intézni, sok helyen ott van, de nem lesz nagy hatalomnak. Az USA az. A nagy hatalom hogyan születik meg? A nagy hatalomnak is hogyan pusztul el? Nagyjából mindig ugyanazokat a lépcsőket járja be. El tudom neked magyarázni. Történelem folyamán több nagy hatalom is volt, ami már ugye eltűnt, megtört. Végsősorban az első nagy hatalomnak nevezhető a történelemben így, amiről tudunk, maradjunk ennyiben, amit a történelem tudnak, ugye a portugál-spanyol. Ugye a gyarmatosítás idejében, 1492-től. Utána ugye jöttek ugye a hollandok, ők is világhatalom voltak. Majd a hollandok átvették ugye a britek. A briteket meg ugye váltotta az USA. Hiába volt egy mongol birodalom sokkal nagyobb, mint ezek közül bármelyik. Hiába van egy Oroszország, ami sokkal nagyobb, mint bármelyik. Valójában nem veszett a nagyhatalomnak. Miért? A mongolok miért nem? Mert nem tudtak túlépni a szárazföldjükön. Nem tudták megtenni azt, hogy egy másik kontinensen is cselekedjenek. Nem tudtak eljutni Afrikába, Amerikába. Csak ott tudtak mozogni, ahogy Ázsiában, Európában, ahol el tudtak lovagolni. Hogy jön létre egy nagyhatalom? Mindig a következő, a birodalma következő úton jönnek létre, és tűnnek el. Az első lépés, az mindig a társadalmat kell megnézni. Mi kell ahhoz, hogy egy nagyhatalom szárba szökhessen? Először, meg fogsz lepődni, szegénység. Az nagyon fontos, hogy az emberek éhesek legyenek, olykor szó szerint, olykor átvitt értelemben. Hogyha elég erős a szegénység, akkor az emberek megtanulnak küzdeni. Megtanulnak küzdeni. Ne legyen nagyon nagy a szegénység, mert akkor éhen halnak és elpusztulnak. De ne legyen jólét. Küzdeni kelljen. A küzdelemnek az a lényege, hogy megszokják a harcot, a gyilkolást. Kettő, lesznek álmok. Ugye? Első álom, hogy jól lakjon. Három, rá fognak jönni arra, hogy bizony-bizony össze kell fogni. Mert egyedül nem tudsz küzdeni annyira sikeresen, mint mondjuk a szomszéddal, a családdal, a faluval. Létrejön úgymond a törzs. A nagyhatalmak mindig törzsi szövetségekből jöttek létre, mégpedig hogy? Hogy a legéhesebb, a leghardosabb törzs maga alá igázta először a szomszédos rokon törzseket, akik hasonló, ugyanazt a nyelvet beszélték, hasonló vagy ugyanabban az Istenben hittek. Ez mindig így jön létre, hogy a legnagyobb nélkülözésből erősödik meg egy nép annyira, hogy hatalmas harcos, ezáltal hódító lehessen. Ugye? Az Arrakiszt azért rendette az Isten, hogy megedze az igaz hitűeket. Ugye most volt a Dűne film, nem olyan rég. Ezt pont nem mondták, ez a könyvben volt, de jó mondat. Tehát valóban megfigyelhető, hogy nagyhatalom mindig akkor lépett először a színpadra, amikor egy kis törzs megerősödött, és leigázta a többieket. Az Oszmán Birodalom mekkora volt a csúcsán, 1809-es évek, hát Gibraltártól a Krímig terjedt, hatalmas volt. Hogy tudod, hogy indultak? Egy kis törzs volt valahol a mai Törökország északi részéből, ugye a Szelcsuk. Vagy a Oroszország. Oroszország mi volt? Hát három falu volt Moszkva mellett az a népcsoport, aki elkezdett hódítani apránként. A Római Birodalom, ugye? Néhány dombról kezdtek. És sorolhatnám. Tehát mindenki így indult, hogy kicsiből, és először elkezdte magát megerősíteni. Leigázta a többieket, akik rokonok voltak. És pontosan ezért, mivel volt, megtanultak álmodozni, már jól laktak, de az álmodozás képességük megmarad. Ugyanis a nagyhatalom második lépcsőfoka, hogy létrejöhessen, fontos az egység. Hogy legyen egy elv, egy közös cél, amiért megyünk harcolni. Mert idő után már nem azért megyünk harcolni, hogy jól lakjunk, mert jól laktunk. Hanem azért megyünk harcolni, mert van egy célunk. Lennie kell egy elvnek. Általában ezt a vallás megadta.
Vagy lett egy másfajta Róma, ugye a rómaiak azért mentek harcolni, hogy elvigyék a fényt a sötétségbe. Hát hogyne, az USA-nak ugye miért mentek harcolni? Demokráciát exportálunk, hogy megmentsük az embereket, adjunk nekik szabadságot. Ha nincs cél, nincs elv, nem fognak menni az emberek harcolni. A legegyszerűbb elv különben ugye az ellenség képkeresése, egyfajta nacionalista, soviniszta hozzáállás kell generálni az emberekben. Nézd meg a kínaiakat, a japánokat, a zsidókat, hát mennyire benne van a nyelvükben is, benne van a kifejezés, hogy vagyunk mi, és vannak ugye mindenki más, ugye? A goly, vagy ott van a japánoknál, és van erre kifejezés. Tehát meg lehet nézni egy társadalomnak a nyelvét, benne van az, hogy mennyire, hogyan áll a világhoz, és hát vagy meg őszintén, sem a japánok, sem a kínaiak, sem a zsidók nem arra voltak híresek, hogy olyan kedvesek voltak mindenki másról, aki nem tartozott hozzájuk. Gaijin a japán, gaijin. Amikor valaki, mindenki, aki nem japán, de így hívták a ízékét is, tehát ott voltak ugye a barbárok. Rómában mindenki, aki nem volt római, az barbár volt. Tehát kell egy intellektuális fejének lennie valamilyen elvnek, ami miatt megyünk tovább harcolni. Tehát ha van szegénység, van, lesz harci erő, lesz vágy, az létrehozza azt, hogy először a szűk környezetünket uraljuk, hogy nekünk legyen több élelmiszerünk, már nem vagyunk éhesek, már van biztonság az életünkben, és akkor kell egy elv. Ugyanis így lesz a társadalom homogén. És ez a harmadik lépcsőfok. Egy homogén társadalomra van szükség. Akik közös nyelvet beszélnek, közös szokásaik vannak, lehetleg közös Istent imádnak, vagy ha más is Istennek a neve, református vagy katolikus Isten, attól még legyen ugyanaz. Ha ez megvan, akkor a hódító birodalom megindul a nagyjávállás útján. Egyszer egy egyetemen tartom erről előadást, és ott volt egy srác, aki felállt, és azt mondta, hogy ez, mondok, ez nem jó, mert hát ott van az Egyesült Államok, amit pont ugye a pont, hogy nem homogén társadalom, ugye a színességet tett nagyjá, hogy abszolút nem volt egy törzs, hanem nagyon sokféle náció, és összefogtak, és így lett nagyhatalom. Persze csacsiság, amit mondott a srác, nézd meg a következőt, roppant egyszerű, az USA is pont így lett nagyhatalom. Mi történt, ugye? Megjelent a gyarmatosítás, portugálos, spanyolok, stb. Hollandok, franciák, britek. Először mit csináltak az európaiak? Noha mindegyik más nép, összességében mind. Ugye ez a fehér kaukátusi faj volt, helyek közel hasonlóak, és helyek közel ugyanazt az Istent imádták. Kultúrájuk is hasonló volt, teljesen máshogy volt fölöltözve egy spanyol nemes, mint egy francia nemes, de azért nagyon hasonlóan. Egyik nem kimonóban volt, a másik meg száriban. Tehát hiába voltak, hiába beszéltek más nyelvet, kulturálisan hasonlóak voltak. Ezért mit csináltak, míg oda mentek Amerikában? Egymást ölték, miközben összefogva ölték az indiánokat. Tehát az USA-ban úgy indult a híradó, hogy kiirtották az őslakókat. Miközben kiirtották az őslakókat, közben kiirtották egymást is. Ugye először a hollandokat verték ki, aztán a franciákat, a britek maradtak az egyedül uralkodók a végére. Jöttek a bevándorlók sorra, rengeteg német bevándorló például az USA-ban, erre nem beszélnek mostanság, de hát emlékeim szerint 3 vagy 4 szavazaton múlott, hogy ne az angol, hanem a német legyen az USA hivatalos nyelve. Hát hogyne? És egyáltalán nem volt nagyhatalom az Egyesült Államok. Hát mikor vége volt az észak-déli háborúnak, annyira el voltak adósodva, pont a holland bankházaknak, hogy csődbe ment az ország. Hát persze. Nem volt nagy hatalom, de megteremtették az alapját azzal, hogy kiirtották az őslakókat, és lett egy nagyjából fehér fajból álló társadalom, ugye 5-8% feketével, ami pont arra volt alkalmas, hogy legyen egy rabszolga faj, amit ugye ezáltal megadta a fehéretnek az elvet, hogy mi magasabb rendűek vagyunk. De ez kevés lett volna nagy hatalommal váláshoz, ezt látták a vezetők, ezért mit csináltak első világháború környékén, elkezdték erőltetni az elvet. Amerikában mi volt az elv? 2 elv tette a társadalmat közösséggé. Az első ugyan az Isten. Hiába voltak reformátusok, meg pápisták, tehát attól még azért helyek közel az Isten hit megmaradt. De a másik, ami fontosabb volt, hát micsoda lett ugye az elv? Hát a magántulajdon szentsége. Ugye? A szabadság, hogy lelőheted azt, aki belép a házadba. Belefoglalták a
alkotmányban. És a minden ember egyenlőt, azt mindenki nevetett rajta, hát ott voltak a feketék. Amerika, az USA, emberek, a világ egyik legfiatalabb demokráciája. 1966-ban még a feketéket hátra kellett ültetni a buszra. Oda volt írva, hogy mosdó színeseknek, mosdó fehéreknek. Hát hol volt az demokrácia? Ne viccelj már. Tehát tudták, hogy az, hogy minden ember egyenlő, ez vicc, mindenki egyenlő, akit annak gondolunk. De a magántulajdont mindenki betartotta. Még az is, aki lenézte a feketéket, hogyha összevesztek velük közre, a fekete házából üvöltött, hogy menj ki a házamból, kimentek. Tehát a magántulajdon szentsége lett az elv. Ezáltal a szabadság, ezáltal a demokrácia, amelynek köszönhetően meg tudták mozgatni a társadalmat. És túl nem volt nagy hatalom. Hogy lett volna? 30-as években gazdasági válságban. A második világháború tette nagyjá őket. Hogyan is? Ugye megsérült. Ugye? Pearl Harbor, megsérült az amerikai büszkeség. Addig nem is volt amerikai büszkeség. Abban a pillanatban lett. Az emberek összefogtak bőrtől, bőrszintől, vallástól függetlenül mentek háborúzni. És meglett az elf. Mindenki elfogadta, hogy miért megyünk háborúzni, megtámadtak minket, a szabadságban korlátoztak, el akarják venni a földünket. Ugye? A nácik meg a japánok. Másokét elveszik. Ekkor lett egy elv, hogy akkor mi most segítünk a világnak is, mert mi nagyok vagyunk, erősek vagyunk. Tehát ezt tette nagyjá az USA-t, hogy lett egy homogén társadalmuk a bevándorlások minden ellenére. Az emberek 90%-a akkor még tudott egy irányba mozdulni. Ma már ugye nem tudnak. Ma az amerikai társadalom, épp olyan, mint bármi nyugat társadalom, egymást gyilkolják. Több pártra szakadtak, és nincs olyan ügy, ami mellé mellszélességgel mindenki be tudna állni. Na, tehát ezek megvannak. Akkor a birodalom megindul nőni, és elkezd növekedni. Mint egy férfi, mint egy nő, elkezd fejlődni, felnőtté válik. És ez a növekedés hozza el a bukását mindig. Miért? Jön a négyes lépés, ugye a hódítás. A hódítása mi jár? Mi történik? Először is növekszik a vagyon, ugye? Gazdagodik az ország. Hát rabolik el a kincseket, bányákat, stb. Lesznek rabszolgáink, tehát lesz kint tudunk dolgozni, dolgoztatni olcsóbban, a gyarmatokon. Kettő, növekszik a populáció. Ugye, mert hát én a király, vagy én az úr, a földes úr, egyre több helyből föld fogok tudni uralkozni. Leigázom egy másik országot, ott én leszek a parancsnok, a vezér, és több embernek tudok parancsolni, mint eddig. Hogy nem? És a három, mi történik? Az országban lévő állampolgárok, akik támogatták ugye, a harcot, sokszor a vérükkel, sokszor csak a családok, apák, fiák vérével, jobban kezdenek élni. Miért? Mert áramlik be az országban ugye, a összelopott, összeharácsolt vagyon. Hát persze. És ezt hozza a bukást. Miért? Az emberek elkezdenek jobban élni. Mi történik? Már nem csmért küzdeni. Hogyne? A jólétben mi történik? Már van ideje gondolkodni. Már van mit vesztenie. A jólét megadja azt, hogy megszűnik az éhség, megszűnik a harci kedv. Hát hogyne? Kettő, a legfontosabb. A jólétben mi történik? Megszűnik az olcsó munkaerő. Az ország gazdasága megroppan. Már csak azért is, mert áramlik be ugye a künti vagyon. Megszűnik a belső ipari termelés. Hát hogy a fenében nem? Erősen csökken. Holland birodalom így ment tönkre. A hollandok időben uralták a világ jelentős részét. Ők voltak legjobb hajósok. A britek akkoriban úgy hajóztak, hogy volt két csónakjuk, ahol levezgettek. És épp ezért Hollandiában is megdrágult az élet. Nem lett már olcsó munkaerő, senki sem akart olcsón dolgozni, hiszen tudták, hogy meg tudják fizetni már, ugye a gazdag holland hajóstársaságok a melósokat. Ezért mit csinált a holland hajóstársaság? Logikus, hozott olcsó munkaerőt Angliából. Jöttek az angolok, megdolgoztak, és 10 év alatt, mint dolgoztak a hajón, megtanulták, hogyan kell hajót építeni. Hazamentek, és 30 évvel később meglett az angol brit királyi flotta. Hát hogyne? Tehát amikor az olcsó munkaerő megszűnik, akkor a birodalom elkezd ropogni. Gazdasága szépen bedől. És abban a pillanatban, hogy a jólét általánossá válik, abban a pillanatban az emberek, mondom, van ideig gondolkodni, miért? Mert nem kell aggódni a holnapért. És ilyenkor jön elő mindig, kivétel nélkül mindig az, hogy a szellemi fejlődés eltorzul. Ez mit jelent?
amikor van időd gondolkodni, akkor a szellemi fejlődés felgyorsul. Mindig így van. Hát nem azon kattogsz, hogy mit teszem holnap. Nem egész nap ott vagy a földeken és dolgozol, hanem fölkezd reggel, nyugodtan lesétálsz, megveszel egy kis kajádat. Van minden kényelem, luxus. Ráérsz gondolkodni. A szellemi fejlődés azért szokott mindig eltorzulni, mert noha az ego elgyengül, de megmarad. Hogyne? Elkezdesz egy fokkal empatikusabb lenni, de elveszíted a realitás érzékedet. Mondok egy egyszerű példát. A franciák, mikor ugye meg volt a gyarmatbirodalmuk, a britek, meg volt a gyarmatbirodalmuk, ugye mit éltek meg, hogy kezdték, így, mint elmondtam. Éhesek voltak, letarolták a világot, amit tudtak, elraboltak, vaskézzel irányították a gyarmatokat, elképesztő kegyetlenségeket műveltek ott arabokkal, feketékkel, indiánokkal, hát bődletes volt. Az emberek ennek otthon tapsoltak, de nem jutott el hozzájuk a hír. Kettő csak azt hallották meg, hogy megint győztünk egy csatába, és ennek köszönhetően még olcsóbb lesz a sejem, ami jön Kínából. Még olcsóbb lesz a rizs, vagy az étel. Hát kit érdekelt, hogy mi van? Hat földrész arrébb. Nem érdekelte őket. Ilyen a világ, ennyit mondtak. De lett idejük gondolkodni. Átlánosan. És empatikus készségük fejlődött. És ezért rájöttek arra, hogy hát látták akkor már az újságokban, itt ottam ott a hírek, hogy milyen kegyetlenséget művelnek, hogy jöttek ugye a gyarmatokról egy-egy helyi, indiai, arab, fekete egyéb, és látták, hogy milyen szenvedésben élnek ezek. És hát jót akartak. Azt akarták, hogy ne kelljen szenvedni a kintieknek sem, a gyarmatokon élőknek sem. Hát ők is emberek, ugye? Isten félők, ráadásul sokan. Hát persze, hogy jót akart, csak elvesztette a látás érzékét, és nem vette észre azt, hogy ő azért él jól, mert bizony a gyarmatokon nem élnek jól. Mert ott neki ébérér vagy ingyen dolgoznak a rabszolgák. Tehát felszabadítjuk a rabszolgákat, adjunk nekik rendes munkát, rendes pénzt, szabadságjogokat, és egyszer azt vette észre az átlagos angol 1982, hogy a gazdaság csökken. Hogy érdekes módon most, hogy nincs gyarmatbirodalmunk, most úgy nincs olcsó üzemanyag, nincs ez sem, az sem, semmi. De nem vették észre, hogy bizony, ha valaki így él, hogy az egész országban jól élnek az emberek, az bizony mások rossz életébe fog kerülni. Ilyen egyszerű az élet. És ilyenkor az ötödik lépés. Ilyenkor egy birodalom elkezdi magát felfalni. A társadalom ketté válik. Egyik fele azt mondja, hogy legyen szép és jó minden, mindenkinek world peace, világbéke, mindenki igyon szólja láttét, mert a teheneket se bántsuk. A másik meg azt mondja, hogy mekkora hülyeség ez, hát 100 évig marhát ettem, a nagyapám is marhát evett, én is azt akarok enni, nem akarok enni bogarat. Igenis, mi amerikaiak vagyunk, és kemények, és nekünk ez jár, hogy mi uraljuk a világot. De ez a kettő tábor egymásnak esik. Megindul a társadalmi homogenizáció felbomlása. Jönnek a bevándorlók, minden országban ugye megszűnnek ugye a bőrszín, faji, rasszi alapú kapcsolódások, összefolynak a társadalmak. Ez alapfeszültség. Jönnek a más vallások, jönnek az ideológiák, hogy segítsünk másoknak, nyomjuk el másokat, és így szép apránként a társadalom felzabálja saját magát, miközben kialakult egy olyan hatalmi vákum, amit az elgyengülő társadalom okozott azzal, hogy nem tud már úgy harcolni, nem is akar harcolni, nem tud megvédeni saját magát. Már nem is akarja, nem is meri. Ilyenkor az erőszakosabb egyedek a társadalom belül a társadalom ellen fordulnak. Nézd meg, milyen fosztogatások vannak, áramszünet van Los Angelesben, sőt, most már fényes nappal is, áramszünet nélkül is. Egyszerűen az emberek ott állnak, és már képtelenek arra, mert leszoktak, nem tanulták már meg, leszoktak arra, hogy kiállnak magukért. És így ezek a ilyen kohéziós erők megszüntével, ezek a feszültségforrások szétroppantják a társadalmat. Egy külső és egy belső ellenség kell ahhoz mindig, hogy egy nagyhatalom tönkre menjen, lásd Rómát, Nyugat-Római Birodalmat, mindegyiket, briteket, mindegyiket. Van a belső ellenség, a társadalom kohézió megszűnik, és lesz egy külső ellenség, az így kialakuló hatalmi vákumba egy erősebb, éhesebb társadalom be fog nyomulni. Hát hogyne? És nem véletlen, hogy a kínaiak most elkezdték verni a harcdobokat, mert látják ezt, amit én most elmondtam. Látják a kínai vezetők, hogy az ő társadalmuk is már kezd puhulni. 1960,
nagy menetelések után kínaiak vékonyak voltak, szívósak, erősek és éheztek. Nem volt ott kecmec, nem volt jó élet. A 70-es, 80-as években nagyon sokat dolgoztak, nagyon kemények voltak. És noha Kína kommunista volt, mindig valahol megőrizte a kínaiak vagyunk attitűdöt. Mindig is támogatták, fű alatt, titokban támogatták a kultúrájukat, nem üldözték annyira a vallást már 80-as években, sőt, voltak legendák, hogy Mao Tse-tung, aki abszolút nem volt vallásos, meg ezek a kinevezők is azért hajlamosak voltak néha egy pár kis füstlőt meg rázogatni Buddha szobor előtt. Tehát, hogy és itt a 2000-es évek eleje, és szó szerint a kínaiak elkezdtek puhulni és hízni. Emlékszem rá, hatalmas cikkek mentek róla, hogy először vannak Kínában kövér gyerek generáció, ugye? Hát bejött a meki. Gyerekeknek már volt pénz, ugye? Bezúdultak és puffadtak tőle. És most már kínaiak is látják, nem vezetőt tiltanak le minden nyugati behatás, nincs Facebook, meg mit tudom én, nem engedik a YouTube-ot semmit, mert látják, hogy ami jön nyugatról, az puhítja a társadalmukat neki, meg kemények kellnek, és tudják, hogy nem fogják tudni kivédeni, de most még igen, és nézd meg, az elmúlt pár évben a kínaiak elképesztő nacionalisták lettek. Sokkal erősebben mindenkit ott is ott van, már mindenkit utálunk, mindenki barbár, aki nem kínai. Pár éven belül fölpaprikázzák őket, annyira meg fognak indulni, mert most még rá lehet őket venni, hogy harcoljanak. Van még elv. Már nem szegények, már nincs nyomor, már nem kemények, de még az elv miatt lehetnek kemények. Mert van az a 2-3 millió katonájuk, akiből még lehet valamit kezdeni. Meg fognak indulni. Részben, mert a Kínának is lesz helyett a demográfiai válsága. Tudom, furán hangzik egy 1,5 milliárdos országnál erről beszélni, de lesz nekik, mert hát van is már. Részben megmondom, ők is felpuhulnak, mert valahogy ez a fejlődésnek a menete. Csak ez még Kínában 100 év lesz legalább, addig az USA-ban már talán csak 50. Úgyhogy így. Végi, zárásnak, fiúk, lányok, amit most elmondtam, az most semmi látnokság nincsen, minimális. Összességében nézd meg a történelmet, látni fogod, hogy igazam van. Ez nem azt jelenti, hogy holnap után adj el minden dollárt, meg a Miami-ban lévő házdat, mert nem. De egyértelmű, hogy szép lassacskán és elmúlik a világ dicsősége, tudod, és így fog elmúlni. És ebből az a probléma, hogy amikor egy elefánt elkezd gyengülni, akkor a haláltusájában, miközben földön fetreng, azokat is eltapossa a kis egérkéket, akiket abúgy nem akar, mert nem is lát. A haláltusája mindig egy ilyen monstrumnak, amikor ledől, az magával szokott rántani mindenkit, aki közel és távol van. Erre kell csak figyelni. Na, jók lehetek!